Sziasztok! Köszöntelek titeket a Nusa szigeteken. Ebben a részben be fogjuk barangolni Lembongán, a mellette lévő kicsi szigetet, és Penidára is elmegyek. Meg fogom veletek osztani azokat az élményeket, amiket átéltem, és a végén pedig megmutatom, hogy mik voltak a legjobb helyek, ahova mindenféleképpen érdemes elmenni, és ki fog derülni a vlogból, hogy hova egyáltalán nincs értelme elmenni. Kezdjük el! És a ottani hotel megoldotta, hogy Ubudból lehoztak ide a tengerpartra, és ezzel a hajóval fogunk átmenni. Az egész kerül, mivel ez egy kisebb út, 250 ezer pénzbe, és már bepakolták a cuccaimat. Ha megnézitek, talán látszik, ott van fent a hajó tetején. Mindenki nagyon jó fej, mosolygós, bemászni pedig így a vizen keresztül kell. A papucsokat ide be kell dobni. Csávó, ott cigizik a vízben, játszik a gyerekkel, élvezik az életet. Még úgy látszik, várnunk kell, hogy feltöltsék a tankot. Hát nem a pontoságukról híresek. Addig bejöttem így bokáig a vízbe, láttátok? Annyira meleg, nagyon-nagyon finom és gyönyörű, tiszta. Baromi jó lesz most már a parton lenni, Bali, Nusa és Gili partjain. És ezzel meg is érkeztünk megint a vízbe, kiadják a csomagjainkat, és jön értem valaki, aki a hotelbe elvisz, úgyhogy onnan bejelentkezek majd. Muszáj bejelentkeznem, ugyanis motorral visznek a szállóba. Hát ez is nagyon laza, tök jó feeling. Hey. Smile for the camera. Help! Na, meg is érkeztem, és kaptam egy ilyen most mixelt, friss gyümölcsös welcome italt. Isten, és nézzétek a kilátást! Itt pedig a pool. Itt jöttem fel a szobához, így. Ez a kilátás. És itt van egy ilyen nagyon aranyos cuki. Tök egyszerű, és hátul ugyanúgy egy kis picit nyitott fürdő. Nekem nagyon szimpi. Hát igazából ilyen romantikus, tényleg így naplementét lehet nézni. Megmutatom nektek, csak ki fog égni, de innen látszik a szobából, ugye gyönyörű az egész, eltolható ajtók. De naplemente előtt érkeztem pont meg a hotelembe, ezért úgy gondoltam, hogy most sétálok egyet. Eléggé ilyen rural, tehát ilyen falusias körülmények vannak, viszont 12 perc sétára írja azt a helyet, ahova, ha eljöttök ezekre a szigetekre, illetve Lembongánra konkrétan, akkor mindenféleképpen el kell jönni. Menjünk oda, és mindjárt ott van, kinek robogóznak. Itt van az úton egy tehén. Azt hiszem tehén, de mondjátok meg, ha nem az. Sétálok, és már látom, hogy az aranyórába érünk. Gondoltam, hogy megmutatom neki, hogy nem kell robogóval, meg hogy hát azért ez eléggé ilyen földutas, elhagyatott tényleg, és egymás mellett vannak az ilyen turistáknak készült villák, az elhagyatott, szemetelt részek, meg a lokál embereknek szánt dolgok. Most ott megakadt két robogós, mert sár van. Ez a Friend House egy kis ABC volt, nagyon aranyos, és hát ahol menni kell. Én gondolkozom, hogy holnap egy
napra robogót bérelják. Kemény, hogy ilyen helyeken kell sétálni, meg robogóval is menni, de hát ez egy tényleg egy ilyen puritán sziget. Tényleg itt kell átmenni? Na jó. Azt hiszem én itt visszafordulok, mert ez... Itt ennyire nem akarok dzsungelezni. Nézzük meg a másik utat. Legalább itt egy normális út van, valahol meg nagyon laza kis zene szól. Ez laza. Sandy Beach Club. Sandy Bay Beach Club. Mennek is be jó arcok, szerintem ez egy olyan hely, amit érdemes megnézni. Ha nem mennék most fotózni, videózni, dronozni, tudja, hogy beülnék ide, lehet majd utána beülök. Milyen jó hangulata van. Azt hiszem a Sweet Dreams, amit így átdolgozva játszik élő zene és egy kis DJ alá. Na, az a tetszik. Na most már érünk ide, és ahogy megyünk közben, itt fociznak az arcok. Nagyon laza. És megtaláltam, itt vagyok, ez a Devil Stairs. Be fogok rakni nektek egy B-rollba lassított felvétellel, ahogy van egy kis rész, egy ilyen bemélyedés, mint a sziklába, mint ahogy bemenne, és hogyha a sziklák szélére jöttök, akkor találtok két medencét, ahova most megpróbálok lemenni. Itt van az egyik medence, és a másik mögöttem. A B-rollba azt is megmutatom, most meg megpróbálok lemenni. De érdemes eljönni szerintem, akár egyedül is chillezni, vagy hogyha párral vagytok, ez egy nagyon romantikus spot tud lenni. Mindenféleképpen naplementére ajánlom a Devil Stairs. Fényemet. Milyen így a világítás, mert nagyon sötét van a naplement. A poén kedvéért megmutatom, hogy milyen, hogyha nincs fény, hogy mennyit számít egy kis dolog, hogy legyen ez a kis világító ennyit ér. Szerintem, hogyha Lembongánon vagytok, tényleg ez az első hely, ahova el kell jönnötök, mármint ahova mindenféleképpen el kell, és naplementére, ha drónoztok, mindenféleképpen szuper. És még egy olyat mondanék el, hogy amúgy három ilyen medence van a szélén, ahogy megérkeztek, láttok egyet, utána van kettő, és nem látjátok a harmadikat, de sétáljatok el teljesen jobbra, az nem teljesen a naplementébe megy, de ha hamarabb érkeztek mondjuk, mint naplemente, akkor megéri oda menni, mert szerintem ez a legszebb, utána pedig elmenni még jobbra, mert ott megvan egy tengerpart, úgyhogy programnak amúgy az is lehet, hogy délutánra idejöttök ott a parton valamelyik kis helyen ebédeltek, vagy italozgattok, be tudtok menni a vízbe, az öbölbe, és utána meg feljöttök ide naplementére. De most már elég késő van, úgyhogy holnap találkozunk valahol. Vagyok a Lembongán melletti szigeten, Ceninganon, és megálltam ezen az aranyos kis helyen, mert ahogy jöttem a robogóval, arról megpróbálok amúgy majd valahogy csinálni ilyen drónos követős felvételeket. Szóval ahogy jöttem a robogóval, megláttam ezt a nagyon cuki kis helyet, kértem magamnak egy ilyen friss gyümölcsös smoothie-t, és nézem, annyira gyönyörű az egész, nézzétek meg ezt a kis szívecskés helyet. Ott meg a hinták vannak, mindjárt bevágok a hintáról képeket. Gyönyörű szép az egész, szerintem lehet, hogy ezzel a szöggel, ahogy most láttok engem, legyen egy kis drónfelvétel a helyről.
tutira el kell jönni, hogyha itt jártok, az a Sandy Bay. Itt van egy nagyon szép partova, amúgy is lemehettek, de ez egyben egy étterem, van egy Infinity poolja, ott tudtok inni, nagyon finom kaják vannak, én rendeltem magamnak egy nacho tálat. És meg is jött, szerintem nagyon jól néz ki. És innen nézni a naplementét szerintem óriási. Amúgy, hogyha robogóval vagytok, akkor kb. 2 percnyire van, amit már mutattam neked a Devil's Tears-től. Hogyha pedig gyalog vagytok, akkor max. Egy 10 perc séta, és nagyon jó itt chillezni. Én ajánlom mindenféleképpen, megmutatom egy kicsikét a helyet is. Így van, ugye ez a háttérrész. Ilyen a hely. Ott van az Infinity Pool, és hogyha elnéztek arra, ott az a rész az a legjobb oldali rész, és balra indul a Devil's Tears rész. Egy szó mint 100, én nagyon ajánlom ezt egy ilyen naplementés spotnak, meg az is lehet, hogy drónozom itt egyet, hogyha nem unjátok annyira. Én nem is gondoltam, hogy ennyi minden fog történni a Nusa szigeteken, úgyhogy ezt is 2 részre kell bontanom, úgyhogy ezt most itt befejezzük. Lehet, hogy nem is jövő héten, hanem hamarabb ki fogom rakni a második részét is, úgyhogy mindenféleképpen iratkozz fel, a csengőt nyomd meg, Instagramra is menj át. Köszönöm szépen, hogy néztél, hamarosan találkozunk. Sziasztok!